Sziasztok srácok és lányok, én Feri vagyok, és a mai videóban egy nagyon egyszerű és finom ételt fogok nektek ismét megmutatni. Ehhez sem kell nagy főzőtudomány, ez majd egy kicsit veszélyesebb vizekre evezünk, az igaz, mivel azot fogok csinálni, de szerintem akinek van kedve, az nyugodtan elkészítheti, nem van nagy bonyolultság. Picit el lehet rontani, igen, hogyha nagyon kiszárítjuk, vagy nem készítjük el rendesen, és akkor kicsit nyers lesz, de ha lépésre fogjátok ezt utánam csinálni, akkor tudjuk, hogy nem lesz semmi baja. Először is egy szépséges lazacfilé, nézzétek meg, ezt most szereztem, nagyon szép az áru, kevéske vaj, ez majd szükség lesz rá, hogy szépen fogjuk vele locsolni, ugye, és hogy ne legyen zsíros. Egy kevéske narancs, ez majd az ízesítéshez fog kelleni. Szoktak citromot is, de én narancsot szoktam alkalmazni. Nem kell megijedni, nem lesz édes, nem fog leégni, nem lesz semmi baja. És köretnek párolt karfiolt gondoltam mellé. Még szükség lesz hozzá kicsi olívaolajra, kicsi kakukkfőre, sóra és borsra. De nézzük is meg, hogy hogyan kell ezt elkészíteni. Most itt van nekünk ez a szépséges lazacfilénk, lássátok, bőrrel lefelé, most megfordítjuk, mert a bőrös oldalat fogjuk elkezdeni sütni. Nem baj, hogyha rajta van a pikkely, semmi baj, ezt nem fogjuk elfogyasztani, de ezt fogja egyben tartani a filénket, hogy ne potyogjon szét. Fogunk egy csipet sót, szépen beledörzsöljük kicsit a tenyerünkkel. Még egy kicsit hátra. Így, ezt nem borsozom, mivel ezt úgysem fogjuk elfogyasztani, ez arra szolgál, hogy szépen egybe tartja a filénket. Most megfordítom, és erre a húsos felére ugye, hoppá, mehet bővebben a sóból. Itt már borsozom, hoppá, kicsit megdőlt, de ezt ki lehet korrigálni, szépen elmasszírozom rajta. Nem olyan könnyű persze kamerázni is és főzni is egyszerre. Így, most a halacskát szépen oda viszem a serpenyőhöz. Külön lábasba tettem vizet, kicsi sóval, és abba tettem bele karfiol fejeket, úgyhogy ha vannak nagyobbak, akkor érdemes elvágni, ha hamarabb elkészül. Most, hogy a serpenyőnk felforrósodott, és maradt egy kicsi olívaolajt, fogjuk a szeletünket, és bőrrel lefelé szépen elkezdem sütni. Ez a pillanat, hogy megfordítom a lazacfilénket. Ugye a bőrös felének nem mondtam időt, hogy mennyi kell neki, ezt nem is kell nagyon figyelembe venni, mivel ezt jobban is át lehet sütni, ez még jobban összetartja majd a filénket. Körülbelül ilyen állagot kellene majd elérnetek, nagyon szépen kopogós, így tudja, hogy egybe fog maradni a filétek. Körülbelül elkántam 4-5 perc, és most fogom megfordítani a jó kis filénket. Itt megfogjátok, itt szépen átfordítsátok. Nézzétek meg, nagyon szép aranybarna lett a külseje, de hangsúlyozom, hogy csak a külseje, ugyanis még ha így az oldalat, ha megnézitek, lássátok, ott lehet látni, hogy még nyers. Ezért fontos, hogy még locsolgassuk vajjal. Fogjátok a vajkockákat, szépen mellé borítsátok, jöhetek a kakukkfű, hogy elfelejtettem mondani, hogy 2 nagyobb gerezt fokhagyma, és vágtok 2 gerezt narancsot mellé, így fogom szépen locsolgatni a lazacfilét. A locsolgat hanyból fog állni, hogy fogtok egy éttermi kanalat, kicsit megdöntitek a serpenyőt, és látjátok, hogy a jó képességű vaj összegyűlik. Ezt itt felfogjátok, és szépen rácsogassatok a halra, így, és ezt kell folyamatosan csinálni. Itt kb. 10 percig, és utána fog tökéletesen elkészülni a lazacfilé, és belül nem lesz nyers. Kicsit macérál, tudom, de így lesz tökéletes.
Most 10 perc sorogatás után, nézzétek, már nagyon szépen elkészült a lazaszték. Nézzétek, hogyha megnyomkáljátok, akkor van erősebb allaga van. Ilyen allagot kell, hogy elérjetek. És tudja, hogy nem lesz már se száraz, se nyers a közepe. Ugye most mindenféle jó sztéket, ugye, ezt is kell kicsit pihentetni, addig leszűröm a karfiót. Most srácok és lányok, nézzétek meg, nagyon szép lett az áru, tökéletesen átsült a lazacfülé, nézzétek meg, és nem is száraz, nem is zsíros, nagyon szép kérge van, szaftos a húsa, tökéletes íze van, nagyon finom, úgyhogy ha tetszett nektek, akkor készítsétek el. Nagyon egyszerű, nem kell hozzá sok minden, ezt bárki meg tudja csinálni, nagyon finom citrusos íze is van a narancstól. Úgyhogy ja, ennyi is lett volna, ha tetszett nektek a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és nem akartok meg a következő fel. Na, sziasztok!